Most, hogy belépünk az új évtizedbe, az extrém étkezési szokások egyre veszélyesebbé válnak. Világszerte 1,6 millió felnőtt túlsúlyos. Négyből egy brit el van hízva, ugyanakkor 1,6 millió Egyesült Királyságbelit érint a súlyos alultápláltságot okozó evési rendellenesség. Nagyon fontos, hogy tisztázzuk az étkezéssel való kapcsolatot. Ezen a héten egy túlsúlyos és egy csontsovány 5 napig étrendet cserél, hogy végre feladja a nem megfelelő étrendet. Napi 11 ezer kalóriát fogyaszt a szerb. 4 anorexiásunk pedig a torz testképével kell, hogy szembenézzen. Akkor jövök rá, hogy milyen sovány is vagyok, mikor egy 11 évesnek való ruhában látom magam. Anna Richardson pedig folytatja harcát a tökéletes testért. Azt szeretném, ha itt fönt egy kicsit vékonyabb lenne. Szerintem sokkal jobb lenne. Véznák kontra dagik. Üdvözlöm Önöket az új klinikánkon, ahol ismét 2 evési gondokkal küzdő kap lehetőséget, hogy étrendet cseréljenek egy hétre, mielőtt kialakítanák számukra az egészséges étkezés szabályait. A mostani vendégeink Wayne és Lucia. Wayne egy falang buszsofőr Bristolból. Mikor belenézek a tükörbe, egy borzasztóan kövér valakit látok. Míg Lucia egy finnyás gyorsételimádó. Nincs időm főzni. Sokkal egyszerűbb bekapni valami gyorsat, aztán tovább rohanni, mert annyi mindent kell csinálnom. Mindketten büszke szülők, akik változtatni szeretnének nem csak maguk, hanem gyerekeik miatt is. Mielőtt még túl késő lenne, jelentkeztek a klinikánkra, ahol dr. Jessen figyelő tekintete mellett gyógyulni akarnak. Ő nem csak arra figyel, hogy ők mit esznek, hanem arra is, hogy mi emészti őket. Az eheti csontsovány a 27 éves Lucia Hallból. Egy elfoglalt, egyedülálló anyuka, aki gyermeke jövőjéért dolgozik biztosítási ügynökként, magára egy percet sem számva. Az életem nagyon hektikus és nincs megállás. Nagyon gyors az életstílusom, állandóan úton vagyok. Az elfoglalt Lucia általában állva eszik és nagyon különös ételeket fogyaszt. Nagyon finnyás vagyok, borzasztóan. Minden ételről leszedem a zsírt. Nem eszem meg semmi olyat, amiről egy pillanatig is azt gondolom, hogy nem ízlene. Lehet, hogy kolbászos tekercset eszem, ám mivel nem szeretem a kolbászt, ezért azt kiszedem belőle, és csak a tésztát eszem le róla. Tészta diétája egyre nagyobb aggodalmat vált ki. A barátaim és a családom állandóan a súlyom miatt piszkálnak. Néha viccelődnek, néha viszont komolyan rám pirítanak, hogy egyek már rendesen, mert borzalmasan nézek ki. Most jól érzi magát, ha megeszik egy kolbászos tekercset, vagy egy zacskó chipset. De vajon 10 év múlva, hová jut ezzel az étrenddel? Ha ezt az életet folytatom, szerintem egy nap... egyszerűen abba hagyom. Luciának drasztikus változásra van szüksége étkezési szokásait illetően, amit az elkövetkező 5 napban a klinikánkon fognak felügyelni. Örvendek, hogy vagy? Még ne ülj le. Először megmérjük a magasságodat és a testsúlyodat. Ezelőtt alapos orvosi kivizsgáláson esett át. 45 kg. Lucia mindössze 45 kiló, az ideális testsúlya 52 lenne, tehát 7 kilóval kevesebb, mint kéne. Nem vagy kétségbejtően vékony. Ám az étrended olyan szegényes, hogy a legtöbb tápanyag hiányzik belőle. Eddig miért nem változtattál ezen? Az élet a legutolsó helyen áll a fontossági listámon. Értem. Ha nem csinálom, amit csinálok, akkor a fiam fog szenvedni. Gondoskodnom kell arról, hogy tiszta legyen a ház, mindig legyen tiszta ruhája az óvodában, meg ilyesmi. És mi van akkor, ha az anyukája megbetegszik, mert nem eszik rendesen, és nem vigyáz magára? Igen, ez aggaszt. És ezt tanulja tőled? Igen, ettől is félek. A gyerekek utánoznak minket. Azt szeretném, ha ezen a héten megpróbálnánk kitalálni az okát annak, hogy vajon miért alakult ki nálad ez a fontossági sorrend. A tét igen nagy Lucia számára, aki attól fél, hogy a történelem megismétli önmagát. Nagyon pici voltam, amikor elvesztettem az anyukámat, és talán ez vezérel, hogy erős anya legyek Jake életében. Szeretném látni, ahogy felnő, de félek, hogy ha továbbra is így folytatom, akkor nem leszek ott mellette. Gyere, adj egy puszit anyunak! Ne félj, Lucia, a segítség már úton van, a túlsúlyos Wayne képében. 155 kiló.
Wayne hatalmas, 155 kilogrammal büszkélkedhet, ami 80 kilóval több, mint amennyinek lennie kéne. 107 kilóval több, mint Lucia. A combja 8 centivel nagyobb, mint Lucia dereka. A 39 éves családapa Wayne buszsofőrként dolgozik Bristolban. A probléma az, hogy a buszt étkezőnek használja. Mikor tudom, hogy nem sokára szünetem lesz, elkezdek sóvárogni, és már tudom, mi következik. Elmegyek vásárolni. Minden egyes alkalommal, amikor Wayne megáll a végállomáson, feltölti magát valami zsíros finomsággal. Wayne zugevő, ami azt eredményezte, hogy 5 éve bulímiás lett. Több évig rengeteget torkoskodtam, és miután befejeztem, meghányattam magam, amiután jobban lettem. De aztán rosszul éreztem magam amiatt, hogy hánytam, és ez egy ördögi kör, amiből egyszerűen nem tudok kiszállni. Sosem beszélt nekem a bulimiáról, ezért nem is sejtettem semmit, egészen addig, amíg nem olvastam egy orvosi cikket, és akkor jöttem rá. Nagyon rossz volt hallani, hogy milyen rosszul is volt, és én erről semmit nem sejtettem. De remélem, most már megpróbál meggyógyulni, legalábbis nagyon remélem. Egy évvel ezelőtt orvosi segítséggel sikerült leküzdeni a bulimiát. Elmúlt. Már több mint egy éve nem volt falási, aztán hánytatási rohamom. Ez az utazás most arra motivál, hogy fogyjak és egészségesebb életet éljek. Azon a ponton vagyok, amikor szeretnék tenni azért, hogy minőségibb életet élhessek. Wayne, csapjunk is a közepébe a testtömegindexeddel. Ez nem kevesebb, mint 53,3, ami egy különlegesen magas érték. 30 fölött már súlyosan elhízottnak tekintjük a pácienst. Az 50 fölöttiek pedig már kiemelkedően magas rizikófaktort jelentenek. Örülök, hogy azt hallom, hogy sikerült legyőznöd a bulimiát, és hogy foglalkoztál vele. Miért érzed úgy, hogy most jött el az ideje a változtatásnak? Szeretném bebizonyítani magamnak, hogy képes vagyok kontrollálni az étkezést, és képes vagyok végigcsinálni a folyamatot, és a végén lefogyni. Most, hogy a bulimiát már leküzdötte, Wayne feladata az, hogy a falánksággal is leszámoljon. Az egész életem a családom és a gyerekeim körül forog, de nem látom őket túl gyakran a súlyom miatt. Nagyon elszomorít, hogy nem tudok részt venni az életükben. Nem sokára felnőnek, elhagyják a házunkat, és nem lesznek emlékeim róluk. Wayne és Lucia súlya a két véglet, de azon vannak, hogy egyre közelebb kerüljenek egymáshoz. Szia, hogy vagy? Hogy hívnak? Lucia vagyok. Örvendek. Szerintem úgy néz ki, mint egy kedves dundi teddy mackó. Egy dagadt disznó. Ez vagyok én, egy nagy ember. Ám Lucia rájön, hogy amit megeszik, az egyáltalán nem kedves, mikor Christian felfedi, mi is az, amit egy nap elfogyasztanak. Kezdjük veled, Lucia. Ó, Lucia, ez meg mi? Chips. Reggelire? Menet közben. Na hát, egy szelet csoki. Nos, lássuk az ebédet. Remélem, ott jobb lesz a helyzet. Baconos szendvics. Ez egy pici virsli a virslis tekercsből. Ez az egész ebéded? Igen. Miért csak egy fél? Nem szeretem a húst. Akkor miért veszel virslis tekercset, ha nem szereted a húst? Mert nem nagy a választék az olyan meleg kajából, amit csak felkapsz és mehetsz is. Nos, lássuk a vacsorádat, Lucia. Íme. Csirke és sült krumpli. Igen, csirke nuggets és sült krumpli. Lucia, ennyit a főétkezésekről. A tubus tartalma elég ijesztő, mert egyáltalán nincs benne sem ásvány, sem vitamin. Az ajánlott napi kalóriabevitel nők számára 2000, Lucia napi 1500-at fogyaszt el. Ez olyan, mintha egy héten másfél napig semmit sem enne. Wayne, most lássuk neked, milyen a reggelid. Te vajon mit és mennyit eszel? Egy pite. Még egy. Még egy. Csoki szeletek és chips. Mi van a szendvicsekben? Marhahús. Ez elég fura reggeli, minden esetre. Viszont kényelmes. Ebéd. Jaj, egy újabb húsos pite. Menjünk tovább. Lássuk a vacsorát. Egy hatalmas adag spagetti, némi sült krumpli, egy csomó értéktelen étel. Wayne, egy átlagos férfi napi kalória szükséglete 2500 kalória. Mit gondolsz, te mennyit fogyasztasz el? Fogalmam sincs. Egy rosszabb napon a tubusban 11 000 kalóriányi étel van. 11 000?
Négyszer több, mint amennyire szükséged lenne, érted? Igen. Wayne egy átlagos nap 7000 kalóriát fogyaszt. Ez azt jelenti, hogy egy héten plusz 12,5 napi élelmet eszik meg. Mindkét étrend borzalmas, és változtatni kell rajta. Az étrend csere ezennel kezdetét vette. Ami következik, az étrend cserélők megkóstolják egymás orvosságát. Nem ízlik. Még sosem ettem ilyesmit. Természetellenes. Wayne-nek ébresztőt fújnak a tengeren túlról. Wayne, próbálj meg más utat választani az érzelmeid kezelésére, még mielőtt az életeddel fizetsz. Anna Richardson rájön, hogy a szépségért meg kell szenvedni. Utálom, gyűlölöm! Mindnyájan rabjai vagyunk a szépségünknek, a testünknek és a súlyunknak. Anna Richardson vagyok, és boldog vagyok. Nem a testemmel, hanem az úttal, ahogy eljutok a tökéletességig. Mert ez lett az új szenvedélyem. Eddig megpróbáltam laposabbá tenni a pocakomat, felemelni a cicimet, kicsit gömbölyíteni a popsimon. Ezen a héten a belső combjaimmal foglalkozom. Szeretném, ha izmosabb lenne a lábam, és nem csak a celebek miatt. Mindenhol ezt látni. Gyönyörű harisnyák, mesés lábak. A probléma velem van. Lányok, bemutatom nektek a két új barátomat, a combjaimat. Más néven a hájas belső combokat, ami miatt egy ilyen harisnya viselése elég lohasztó látvány. Vajon hogy az ördögbe lehet ezeket eltüntetni innen? Akárhogy is nevezzük, ennek a duci lifegő combocskának mennie kell. Itt az ideje, hogy újra ellátogassak a kedves, de kicsit szadista hajlamú személyi edzőmhöz, Matthez. Már dolgoztam vele a ciciken. Egy picit megemeljük, akkor feszesebb lesz. Ám az eheti kutatásom miatt a combjaimat tesszük elegánsabbá. Szívd be a levegőt, és rajta. Ó, ez nem valami könnyű. Először kitöréseket csináltat velem, ami nem csak a combnak, de a popsinak is nagyon jó. Hasd be! De nagyon nehéz. Még kettőt és pihenhetsz. Egy picit furán érzem magam, Matt. Fogd meg ezt. A következő a kettlebell, ami sokkal hatékonyabb, mint a guggolások. Ez J.Lo és Penelope Cruz kedvence. Ezzel a kicsikével 30 perc alatt 500 kalóriát égethetünk el. Utáltam! Egy picit csalódott vagyok. Már legalább 10-szer voltam az edzőteremben. És nem értem, hogy miért nem nézek ki úgy, mint Lara Croft. Semmi változást nem látok. Miért nincs már atléta külsőm? Azt hiszem, a rövidebb utat választom a szebb lábak érdekében. És ha van valaki, aki talán tudja a módját, az a Pretty Polly előadója, Jamelia. Jó napot! Szia! Üdvözöllek! Álljunk csak meg egy percre. Te kekszet eszel? Imádom a kekszet. Egy világ dőlt össze bennem, Jamelia. Ma neked van a legjobb lábad a szakmában. Hogy tettél szert ezekre a tökéletes virgácsokra? Amikor fiatal voltam, egyszerűen gyűlöltem a lábaimat. Zavarban voltam miattuk. Hosszúak voltak és vékonyak. Nem szerettem őket. Aztán eltelt egy kis idő, és a szoknyáid ilyen rövidek lettek. Hogy tartod a testedet és különösen a lábadat ilyen formában? Van valami titkod? Nem mondanám, hogy bármi különöset teszek értük. Nem járok edzeni. Bár tudom, hogy kéne. Várj egy percet. Miért nem jársz edzeni? Mert nem igazán szeretek, sőt, egyáltalán nem. Szeretlek! Te vagy az első olyan nő, aki bemeri vallani, hogy nem szereti. Én is utálom az edzőtermet. Inkább lift helyett lépcsőn megyek fel az emeletre. És sokat biciklizem. Szóval azért sokat mozogsz. Igen. Ennyire egyszerű. Ennyire egyszerű az egész. Szóval Jamelia nem jár edzőterembe, de azért adott egy tippet, ami nem is tűnik olyan bonyolultnak. Mégpedig, hogy sokat lépcsőzzünk. Mutassátok meg a legközelebbi lépcsőt a mennyországba. Valójában vannak emberek, akik ebben az épületben lépcsőznek, csak úgy élvezetből. Ami még rosszabb, hogy most csatlakozom hozzájuk.
A toronyfutás a legújabb fitness őrület, ami végig söpört a világon. Arról szól, hogy a világ legmagasabb épületeiben lépcsőn futnak felfelé, ami pokoli megerőltető, és igencsak megdolgoztatja a lábat. Ez a combjaimnak is jót tesz? Igen, bizony. Segít kidolgozni a szép izomzatot itt oldalt. Szép izomzatot, az remek. Az izom mindig jó. 182 méternyi magasság, és több mint 900 lépcsőfok áll előttem a csúcsig. Menjünk! Nos, lányok, ha utáljátok az edzőtermet, próbáljátok meg ezt. Kétszer annyi kalóriát égethetünk el vele, mint a sima lépcsőzéssel, ami azt jelenti, hogy óránként akár ezret is. Erre van szükségem, ha olyan lábat akarok, mint a magazinokban. Ez egy gyilkos dolog. Gyilkos. Egy heti kemény edzés után a felhőkarcoló feléig eljutni nem kis teljesítmény szerintem. És hihetetlen kilátás nyílik Londonra. Rendben, csaltam, nem tehetek róla. A szépségért meg kell szenvedni. Felejtsétek el! Én határozottan a gyors megoldások híve vagyok, és meg fogom találni a módját most is. Ezen a héten klinikánk lakói Wayne, a falánk buszsofőr, és Lucia, a finnyás gyorsételimádó. Vacsoraidő van az első napon, és az étrend cserélők kitálalják az első ételt egymásnak. Ez micsoda? Kijevi csirkemell, krumplival és kuszkusszal, és még néhány finomság utána. Ami a mindennap esedékes pizza és csoki. Ez alatt az óriási Wayne-nek meg kell elégednie egy szelet csokoládéval. Sajnálom. Ezt szoktad vacsorázni? Egy szelet csokit? Igen, sajnálom. És késsel villával eszed? Hm, ez jó. Wayne nem igazán lakott jól a csoki vacsorával. Ez finom volt. Most nem én döntöm el, hogy mit és mennyit eszem. Még sosem volt ilyen ezelőtt. Ez egy ismeretlen világ számomra. Lucia küzd a kijevi csirkével, pedig még két fogás hátra van a vacsorájából. Ez alatt Wayne úgy néz ki, mint aki mentem felfalja Luciát. A csontsoványunk mindent megtesz, de a végén mégis meglengeti a fehér zászlót. Sajnos ezt itt kell hagynom, ha nem gond. Úgy érzem, tele vagyok. Sőt, már egyetlen morzsát sem tudnék leküzdeni. Azt hiszem, szegény Wayne elég éhes lesz a hétvégére, ha napi háromszor ekkora adagokat szokott megenni. Éhezni fog. Eljött a második nap. Lássuk, vajon Wayne mit gondol. Remélem, ma végre kapok valamit enni, mert éhe halok. Nem igazán vágyom a reggelire, mert még mindig tele vagyok. Még mindig érzem a tegnapi vacsorát. Egyáltalán nem eszem húsos pitét, főleg nem reggelire. Kicsit félek. Lucia joggal tart attól, hogy megtapasztalja Wayne világát a buszon. Mit csinálunk most? Ez a munkám. Ezt csinálom minden nap. Egy átlagos napon Wayne háromszor áll meg és tankolja fel tartalékait csupa nehéz, megterhelő étellel. Nos, íme. Az első megállóban Lucia egy 2000 kalóriás reggelivel találja szembe magát, beleértve a húsos pitét. Ez sokkal nagyobb, mint a kezed. Pont olyan az íze, mint a virslis tekercsnek. Míg szegény öreg Wayne egyáltalán semmit nem kap enni. Már megint semmi, így jártam. A gyomrom már nagyon lázadozik. Annyira sajnálom. Bármit megennék. Wayne erkölcsi támogatása ellenére Lucia megint elbukik. Nagyon sajnálom, de egyszerűen lehetetlen, hogy még egyetlen falatot lenyeljek. Aztán megint útra kelnek, de nem sokáig. Nem akarok többet enni. Teljesen tele vagyok, és a tetejében csupa szemetet kellett megennem. Félelmetes volt, és megrémített az, hogy megint ennem kell valamit. Hová vezet mindez? Egy falatot sem akarok a számba tenni. El sem hiszem, hogy mennyit eszem meg egy nap. Hogy őszinte legyek, kezdek undorodni. Látván azt a hatalmas mennyiséget, amit megeszem,
és hogy ezeket a mennyiségeket milyen rövid idő alatt pusztítom el, azt hiszem, gyors változásra van szükségem. Wayne egy volt bulimiás, aki egészen idáig titokban evett a buszon. A bulimia nervóza egy olyan evési rendellenesség, ami a titokban evéssel vagy falási rohamokkal jár. Amit aztán önhánytatás, hashajtózás vagy kimerítő torna követ. Az Egyesült Királyságbeli bulimiások 10%-a férfi. A bulimiát pszichoterápiával és gyógyszeres kezeléssel lehet gyógyítani. Klinikánkon a gyomorterhelő étkezések folytatódnak Lucia számára, de szegény Wayne megint pórul jár, nem kap mást, csak egy teját. Ez zavarba ejtő. Zavarban vagyok. Én is az lennék. Nem jó kihagyni az étkezéseket. Ez tűrhetetlen, igaz? Tűrhetetlen, hogy veled is ezt teszem. Szörnyen érzem magam. Magaddal is ezt teszed, nem csak velem. Az ilyen érzelmek szerintem jót tesznek neki. Segíthetnek abban, hogy az ételre gondoljon. Én másra sem tudok gondolni. Ez rengeteg. És ráadásul még jó zsíros is, hogy még nehezebb legyen. Az étrend csere harmadik napján járunk, mialatt Lucia élvezi a reggeli péksüteményt, most Wayne-en a sor, hogy megtapasztalja, hogyan eszik Lucia menet közben. Ha arra gondolok, hogy az elmúlt 48 órában levegőn élt, akkor a virsli nélküli virslis tekercs lakoma lesz a számára. Olyan éhes vagyok, hogy megkóstoltam az ételt, és nem ízlett. Mindig le kéne ülni, és úgy enni... Vagy a buszon, vagy otthon. Még sosem ettem menet közben, ez nem természetes. 20 év után ez az első alkalom, hogy Wayne ott hagy valamilyen ételt. Nem bírtam megenni a tésztát, mert boldogtalan vagyok. És nem tudok állva enni. Hogy Lucia szembesüljön a mozgó étkezés veszélyeivel. Ezt meghagytam. Nem ízlek? Már alig vártam, hogy ehessek valamit, de egyáltalán nem esett jól, így menet közben. Értem. Azt gondolom, hogy az étkezések, bár tudom, hogy én a buszon eszem, mégis ülve kell, hogy történjenek, mert az az étkezés ideje. Nem is értem, hogy miért sétálsz, miközben eszel. Azért, mert állandóan rohanok, és nem igazán szeretek enni. Igen, tudom, hogy nem szeretek enni. Azért eszem virslis tekercset, mert gyors, és menet közben is fogyaszthatom. Azt hiszem, szánnom kéne rá valamennyi időt, ha csak 15-20 percet is, hogy leüljek, és egyek valamit, amit szeretek. Valami olyasmit, amit tényleg élvezek is. Lucia végre kezdi belátni. Időt kéne adnia magának arra, hogy megoldja étkezési gondjait. Krisztián szeretné felhívni Wayne figyelmét annak veszélyeire, ha érzelmeit az evésbe folytja. Ezért egy olyas valakitől mutat üzenetet, aki 70 kilóval nehezebb nála. Azt szeretném, Wayne, ha együtt megnéznénk egy videó üzenetet, amit személyesen neked készítettek. Üdvözöllek! A nevem Viktor. 43 éves vagyok, és 228 kg a súlyom. 31 éves koromban mindössze 122 kilót nyomtam. Minden nap kosaraztam. Aztán először a feleségem halt meg rákban. Aztán 5 hónappal később az anyukámat is elvesztettem. Depressziós lettem, mániás depressziós. Az alkohol, a drogok és az étel rabságába kerültem. 122 kilóról 228-ra híztam néhány hónap alatt. Aztán lefogytam 180 kilóra és vissza. Ez egy halálos ítélet. És az igazság az, hogy rengeteg módon meg lehet halni emiatt. Mert a testsúlyod az életed minden egyes pillanatát befolyásolja. A halál nem csak testi halált jelenthet, egyszerűen azt, hogy nincs életed. Több gyermekem van, 6 és 16 éves kor között. Szeretnék szaladgálni velük, de nem tudok. Szeretnék táncolni velük, de nem vagyok olyan mozgékony, hogy menjen. A fejemben meg tudom mutatni a fiamnak, hogy hogyan dobja el a baseballlabdát, és játszom is vele. De a testem nemet mond, és a legtöbb időben depressziós vagyok. Mindenkinek azt mondom, hogy ha tudsz a túlsúly ellen tenni, addig cselekedj, amíg nem késő. Wayne,
Az, hogy az érzelmeidet ételbe folytod, nem megoldás. Próbálj meg jobb módot találni arra, hogy kifejezd az érzelmeidet, mert ez az életedbe is kerülhet. Nem akarsz eljutni arra a pontra, ahol én tartok. Az étel pont olyan függést tud okozni, mint a crack, a kokain vagy a heroin. És az életed minden aspektusát érinti. Néhányról már beszéltem neked. Biztos vannak olyan dolgok, amit régen meg tudtál csinálni, de már nem megy. És ez csak rosszabb lesz. Ne hagyd, hogy eluralkodjon az életeden. Ez egy szörnyeteg, ami átveszi feletted az uralmat. Mit éreztél, miközben nézted? Dühös lettem. Láttam magam ott. Láttam magam, ahogy ülök a kanapén, és egyre nagyobb leszek. Láttam magam, hogy mi lehet belőlem egy nap. Senki nem tudja helyetted meghozni a döntést. Mondhatod, hogy inkább ücsörgök a kanapén. De dönthetsz úgy, hogy kimész és erőfeszítéseket teszel. És akkor egyre jobb, és jobb, és jobb lesz minden. Ami még következik, Wayne feltárja érzelmeit. A kényszerevés igenis létezik. Az étrendcserélők pedig elköltik utolsó vacsorájukat. A hét első étele. Igen, az. És az utolsó is. Anorexiás csoportunk pedig ruhavásárlásra indul, hogy szembenézzenek torz testképükkel. Úgy érzem, úgy kellene kinéznem, mint egy férfinak. Ehelyett úgy festek, mint egy kisfiú. A degeszetömött Lucia és az éhező étrend cserepartnere Wayne, aki 3,5-szer akkora, mint ő, szokásos étrendjét cserélte egymással. Wayne egy igazán szívenütő üzenetet kapott a 228 kilós Viktortól a tengeren túlról. Próbáld meg máshogy kifejezni az érzelmeidet, mert ez az életedbe is kerülhet. A két étrend cserélő úgy döntött, egy kicsit mélyebbre ásnak a múltban, hogy megtalálják étkezési problémájuk gyökerét. 12 éves koromig teljesen normális gyerekkorom volt. Akkor azonban egy picit dundi lettem. Amikor az anyukám elment, kettesben voltunk a nővéremmel, mert nem volt babysitterünk. Azt hiszem, ez a titok. Ez az a pont, ahol a problémák elkezdődtek. Ez egy elég hosszú folyamat volt, amíg idáig eljutottam. Az étel akkor esik a legjobban, ha egyedül vagyok. Azt mondják, hogy ez egy közhely, de igaz. Tényleg létezik ilyen. Azt hiszem, az étel helyettesítette az anyukámat. Most, hogy Wayne megtalálta az összefüggést érzelmei és az étel között, Lucia is visszanéz a gyerekkorába válaszokért. Itt körülbelül 6 éves lehetek. Elég normális voltam. Anyu és apu még együtt vannak, és boldogok. Itt úgy 13 éves lehettem. E között a két kép között a szüleim elváltak, és külön költöztek. Aztán 10 éves koromban az anyukám meghalt. És nem volt más választásom, mint visszaköltözni az apámhoz. És emlékszel még, hogy mi volt az étellel? Akkor kezdődtek az étkezési problémák, amikor az apámhoz kerültem. Egyszerűen nem ettem. Emlékszel, hogy hány éves voltál? Igazad van, rögtön, miután meghalt a mamám. Úgy tűnik, hogyha dühös vagyok, vagy problémám van, vagy idegeskedem, akkor egy gombóc nő a gyomromba, elmegy az étvágyam, és nem eszem. Igen, így van. Ha felhúzom magam, enni kezdek. Én meg nem eszem. Pont az ellenkezője. Az, hogy megnéztem ezeket a képeket, láttam, hogy távolodtam el az élettől. Ha valami történik, valami rossz, már tudom, hogy nem szabad így reagálnom, hanem másképp kell feldolgoznom a gondokat. Nekem is találnom kellett valamit, amitől jobban érzem magam. Ebben az évben ez az első alkalom, hogy Lucia szán arra egy kis időt, hogy gondolkodjon és pihenjen. Most tényleg úgy érzem, hogy szembe tudok nézni a problémáimmal, ahelyett, hogy elkendőzném őket azzal, hogy majd csak lesz így vagy úgy. Nagyon jó érzés egy picit leülni és csak magammal foglalkozni. Csak magammal foglalkozni.
Örülök, hogy Lucia végre szánt rá időt, hogy lassítson és magával törődjön. Ilyen már nagyon régóta nem volt. És azt hiszem, ez egy hatalmas lépés a változtatás felé. Ez az utolsó este a klinikán, és Lucia végre ételt is feltálal Wayne-nek. Már alig vártam ezt. Fogadni mertem volna. Jól néz ki. A hét első étele. Igen, az. És az utolsó is. Nagyon vártam a mai vacsorát. Éreztem az étel illatát, ahogy készült, és éhes lettem. Biztos azért, mert most szakítottál rá időt. Nyilván otthon nagyon elfoglalt vagy. Ezentúl mindig lesz rá időm, mert fontos, hogy Jake lássa, hogy anyu a konyhában van, és vacsorát főz. Ez volt az első étel, amit hosszú idő után élveztem. Hogy érzed magad? Tele vagy? Boldogabb vagyok. Azért, mert finom volt. Köszönöm szépen. Ez kedves volt. Én is őszintén mondom, hogy finom volt. Szintén. Egy hét étrendcsere rámutatott a rossz étkezési szokásokra. Most itt az idő, hogy dr. Jessen átadja a személyre szabott diétát. Attól tartok, hogy mindkettőtök étrendje nagyon tipikus. Ez pedig az enyém. Mit gondolsz, Wayne? Nagyon étvágygerjesztő, színes és gusztusos. Nagyon zöldnek látszik, és csupa finomság. Az benne a nagyszerű, hogy ez egy egyszerű ebéd, amit el lehet csomagolni. Az összes ételcsoport képviselteti magát. Van marha szendvics, ami rengeteg vasat, proteint tartalmaz, és egy kis saláta. Van itt tészta saláta, ami a szénhidrátot biztosítja, zöldségek. És tettünk bele diót, ami szintén nagyon fontos vasforrás. Én egy utat mutatok nektek. Hadd adjam oda a személyre szabott diétát. Ez minden, amire nagyjából szükségetek van. Lucia, ez a tied, Wayne, ez pedig a tied. Mindkettőtökkel találkozunk 12 hét múlva, és ne felejtsétek, ez nem a vég, hanem a kezdet. Csak lássatok hozzá, és akkor minden rendben lesz. Köszönjük. Köszönjük. Megváltoztatom az egész életemet, hogy több időm legyen magamra. Viszlát és sok sikert. Viszlát, örülök, hogy megismertem. Hamarosan találkozunk. 12 hét múlva. Bizonyos értelemben önző leszek. Jobban meg kell szerveznem az életemet. Persze úgy, hogy a fiamnak mindent meg tudjak adni. Egy évvel ezelőtt sikerült leküzdenem a bulimiát. Most készen állok, hogy egy sokkal egészségesebb apa, egészségesebb férj, és sokkal aktívabb ember legyek. Fiona, Morag, Ashley és Rose anorexia nervózában szenved. Dr. Peter Rohan pszichiáter és az étkezési rendellenességekre szakosodott dietetikus Ursula Philpott vezetésével egy olyan kezelésen vesznek részt, ahol a legnagyobb félelmeikkel szembesítik őket. Ursula most azt kérte a csapattól, hogy a negatív testképüket vizsgálják meg avval, hogy elmennek ruhákat venni, és olyan darabokat próbáljanak fel, amit normál körülmények között elkerülnének. A 24 éves Fiona már iskoláskora óta küzd a testképzavarral, mióta csak anorexiában szenved. Akárhányszor arra gondolok, hogy el kéne mennem vásárolni, az jut az eszembe, hogy nem érdemlek meg szép új holmikat, és hogy egyáltalán nem vagyok vonzó, tehát csak pénzkidobás lenne szép ruhákat venni. Nem érdemlem meg. Mindannyian aszerint választjuk ki a ruhát, amit viselünk, hogy hogy érezzük magunkat belül. Az anorexiásoknak nagyon alacsony az önbecsülésük, és a ruhatáruk is ezt tükrözi, mivel belül kicsinek, mellőzöttnek, és szürkének érzik magukat. Szóval ezt azzal mutatják, hogy kívül is egyszerű, szürke ruhákat hordanak. Bár még mindig nagyon félénk, Fiona önbizalma egy picit nőtt, ezért fontos döntést hoz. Azt hiszem, ez nagyon nehéz lesz számomra, de meg fogom ezt venni. Szerintem ebben a ruhában nagyon csinos leszek. Ez több, mint amit reméltem, de inkább arról szól, hogy fogom érezni benne magam a jövőben, és nem azt, hogy érzem magam most.
Mindig nagyon nehéz az eladóval beszélnem. Inkább elkerülöm az ilyen helyzeteket, mint hogy elmagyarázzam az eladónak, hogy nekem kisméretre van szükségem. Mert ez nem jó, és nem akarom hallani, hogy azt válaszolja, hogy sajnos nincs kisebb. Ettől zavarba jövök, mert bár férfinak kéne lennem, csak egy kisrác vagyok. Az anorexia előtt Ashleynek olyan alakja volt, amire igazán büszke lehetett, de mivel több mint 22 kilót fogyott, most azzal küzd, hogy egyáltalán találjon magára való farmert. Ez nagy. Szeretném, ha izmos lennék, ahelyett, hogy ilyen csontos vagyok. Amilyen voltam, úgy néztem ki, ahogy egy férfinak ki kell néznie. Most meg úgy érzem magam, mint egy kisgyerek. Rose-nál 4 éve diagnosztizálták az anorexiát, mivel 31 kilót fogyott. A tény, hogy a gyerek részlegen kell vásárolnia, arra emlékezteti, milyen kétségbejtő helyzetben van. Ez borzasztó. Szörnyű, hogy 37 évesen a gyerekosztályon válogatok. Milyen szomorú, és még ez is nagy. Nagyon nehéz látnom, hogy mi lett Rose-ból. Milyen vékony. Nagyon dühítő, hogy végig kell nézni, hogy ezek az emberek mit művelnek magukkal. Ez nevetséges. Csak most látom, hogy milyen vékony vagyok, mikor egy 11 évesnek való nadrágban állok itt. A mai feladat talán elindítja Rose-t a gyógyulás útján. Azután, hogy a csoportnak szembe kellett nézni alultáplált testükkel és méretükkel, Ursula úgy döntött, hogy visszaviszi őket a probléma forrásához, az ételhez. Ez békönös, ami nagyon finom. Ez tóhal. Szeretnél tóhalat? Remek, Ashley. A csapat most fejezte be a vásárlási gyakorlatot, és most eljött az ebédidő. Szóval levittem őket az étterembe, hogy válasszanak maguknak szendvicset. Nagyon fontos, hogy megint előtérbe kerüljön az étel, és hogy nyilvános helyen fogyasszák el. Mindenkinek jó étvágyat, egészségetekre! Egészségünkre! Bár a csapatnak még hosszú utat kell megtennie ahhoz, hogy elfogyasszanak egy szendvicset egy zsúfolt étteremben, ez hatalmas lépés a gyógyulás felé. Egy étteremben voltunk, és hirtelen megjelent. Ez oké, de az, hogy oda menjek és elvegyem... A választás a legnehezebb, igaz? Megkóstolhatom a chipset. Nagyon bátor, remek. Milyen volt? Ízle? Finom, tényleg jó. A csapat már 4 hete dolgozik együtt, és nagyon fontos az állandó fejlődés, ezért Ursulának van egy kis meglepetése. Megkérte a családtagokat, hogy írjanak levelet, hogy biztosítsák őket támogatásukról, és hogy érezzék, nincsenek egyedül. Szia, Ashley! Tudom, hogy ez a szörnyű betegség már nagyon régen kínoz. És könnyű elfelejteni azt a sok remek dolgot, ami benned lakozik. Az, hogy milyen intelligens és tehetséges vagy sok mindenben. Mindig 100%-ot nyújtasz. És hogy milyen sokat adsz. Néhány út nehezebb, mint a többi, de a szép dolgok mindig ott vannak. Tyúk anyótól. Fiona, szeretnénk, ha tudnád, hogy mi mit szeretünk benned. Imádjuk a sötét humorodat, a gyönyörű mosolyodat, ahogy nevetsz. Szeretjük, hogy olyan szenvedéllyel viseltetsz a matematika iránt, és hogy mennyire meg akarod osztani ezt másokkal is. Tiszteljük, hogy meg akarsz gyógyulni, és büszkék vagyunk rád. Anya és apa, sokkal könnyebb a pozitív dolgokra összpontosítani, ha tudod, hogy a családod áll mögötted. És még emlékszenek rá, hogy milyen is vagy valójában. Keresztül látnak a betegségen, és nem az alapján ítélnek meg. Le akarom írni, hogy mik azok a dolgok, amik téged azzá tesznek, ami vagy. Amiről úgy éreztem, hogy napról napra eltünteti őket a betegség. Bár egyikünk sem mondta eleget. Tudjuk, hogy szeretjük egymást. Tudom, hogy tudja, mennyire törődöm vele, és tudom, hogy boldog, hogy kapta ezt a lehetőséget.
És mindig emlékeztetem magam arra, hogy te nem ez a betegség vagy, hanem sokkal több ennél. Szeretlek, Richard. Köszönöm. Nagyon nehéz hallani ezeket a dolgokat, különösen Richardtól, mert ő belenyugodott ebbe az egészbe. Nagyon fontos, hogy higgyek a pozitív dolgokban, hogy nem vagyok egy teljes bukás. Segített megvilágítani, hogy legyek öntudatosabb, és emlékeztessem magam ezekre a dolgokra. Kedves Rose, tudom az okát annak, hogy miért szeretlek, de nem tudom leírni őket. Ezek az okok még mindig megvannak. Csak a betegséged egy kicsit beárnyékolta őket. Azt mondod, hogy nem vagy elég jó Liamhez. Az igazság pedig az, hogy igenis jó vagyok hozzá. Nagyon hiányzol, és szeretnénk visszakapni téged, hogy élvezhessük az életünk hátralévő részét együtt. Szeretlek, Adam. Remek érzés volt ezeket hallani Adamtől. Ha a pozitív dolgok nem erősítenek, akkor a negatív dolgok összetörnek. Azt hiszem, a mai feladat különösen hasznos volt, mert segített abban, hogy emlékezzenek az igazi énjükre, arra, hogy kik is ők az anorexia nélkül. A következőkben meglátjuk, Anna hogyan küzd a problémás belső combok ellen. Eltűnik a hájam? Bizony. És 3 hónap elteltével Wayne és Lucia újra találkozik, hogy megossza egymással élményeit. Milyen jó képű vagy! Anna Richardson vagyok, és ezen a héten az a célom, hogy kinyomozzam, mi a tökéletes lábtitka. Eddig rengeteget szenvedtem a sikerért, eredmény nélkül, szóval más megoldást keresek. Ezért bejelentkeztem Dr. Dancyhez, az egyik leghíresebb narancsbőr specialistához, abban a reményben, hogy megszépíti a lábamat. A probléma az, hogy itt felgyűlem lett a zsír, ami eléggé gyakori. Rengeteg hölgy küzd ezzel. Ahhoz, hogy ez a zsír eltűnjön, sajnos a saját csatáját kell megvívnia. Az első kezelés egy ultrahangos berendezés, ami összezúzza a zsírszöveteket és szétoszlatja a testben. Ám lent is el kell égetni, különben megint felszívódik, szóval a következő néhány napban még többet kell mozogni a legjobb eredmény érdekében. Az első számú küldetés. Au! Ez fáj! A második és a harmadik kezelés során kollagént fecskendeznek be, hogy feszesebb legyen a bőr és ne lógjon. Az egyik infralámpát használ, a másik rádióhullámokat. Csak ide rakom, ez egy antenna. An antenna? Yeah. Igazi antenna? Rádióadást is lehet fogni vele. Sharon Stone, Tom Cruise és Madonna is nagy rajongói az eljárásnak. Azt mondja, hogy 6. 6 bizony. Nagyszerű, szóval eltűnik a háj. Néhány hét alatt biztosan. Összesen 3 kezelést javasolnak. Örömmel mondhatom, hogy a bőröm sokkal feszesebbnek és keményebbnek tűnik. Ugyanakkor még mindig nem lehet keresztül látni a nagy hájas combjaim között. Attól tartok, a sebész szikélye kell ahhoz, hogy ezek innen eltűnjenek. Lucia és Wayne egy hétig egymás étrendje szerint étkezett. Most 3 hónap elteltével visszatértek Dr. Jessenhez. A sóvárgást volt a legnehezebb leküzdeni. Nekem meg azt, hogy az elmúlt 12 hétben állandóan csak ettem. Szóval Wayne, jó újra látni. Máshogy érzed magad? Teljesen másképp. Sokkal magabiztosabb vagyok, nyitottabb és energikusabb. Tényleg jól érzem magam. Te érzelmi alapon ettél. Érzelmi alapon voltál éhes. És gyakran ezt a legnehezebb leküzdeni. Szóval jó hallani, hogy jól vagy. Rengeteg erőfeszítésre volt szükségem. Már nagyon-nagyon hosszú ideje tartott nálam ez a rossz szokás. Rossz szokás? Igen, rossz szokás. De nagyon sokat változtam. És mi a titok? A fegyelem. És az, hogy motivált legyek, mindig a jó dolgokra gondoljak. Lucia, örülök, hogy itt vagy. Remekül nézel ki. Köszönöm. Mi a különbség?
Minden. Állandóan eszem, és azt hiszem, most sikerült felismernem, hogy valójában állandóan éhes voltam. És mivel már ez volt a normális állapot, nem is ismertem fel. Most, hogy már felismerem, sokkal élvezetesebb enni is. Miben érzed magad másképp? Sokkal erősebbnek érzem magam, határozottan erősebbnek. És érzelmileg is sokkal stabilabb vagyok. Mikor szembe kerülök egy helyzettel, már tudom, hogy képes vagyok megoldani. Ezelőtt mindent az utolsó pillanatra hagytam, és mindenért tomboltam. 12 hét után a pár megint találkozik. Mesélj, milyen jó képű vagy. Köszönöm. Jól érzed magad? Igen, és te? Én is. És hogy megy? Mi van a virslis tekercse? Szó sincs róla, nincs. Egy kicsi sem? Még egy kicsit sem. Egy felet sem ettél? El sem hiszem, hogy milyen jól nézel ki. Fantasztikus, sokat fogytál? Igen, már tudok rendes boltban ruhát venni, és ennek nagyon örülök. Ez nagyszerű. Sajnálom, hogy megzavarlak titeket, de meg kell mondanom, hogy mindketten sikertörténetek vagytok. Nagyon büszke vagyok rátok. Mindketten tökéletesen végrehajtottátok, amit kell. És most két új ember áll előttem. Szerintem nagyon jót tettetek egymásnak. És ez a csere lényege. Az, hogy itt ültél és etted vén ételét, egy nagy ébresztő volt számodra. Igen. Látni azt a mennyiséget, amit nap mint nap megettem, nos, azt hiszem sokkolt. Én azt hiszem, hogy a harmadik napon, amikor egyáltalán semmit nem adtam neked enni, akkor jöttem rá, hogy ez nem normális dolog. Szóval azt hiszem, kirángattátok egymást abból az állapotból. Rajta tisztán látszik, hogy mennyit hisztál. 5 centit hisztál a derekadra, ami nagyon meglepő 3 hónap alatt. Ez remek. És felszedtél 2 kilót. Sokkal jobban nézel ki. Remek munka. Annyira nyilvánvaló. Te pedig 15 kilót fogytál. Ez nagyszerű. Innen meglement 12 centi, ami miatt már többé nem olyan feszesek a ruhák sem. Azt hiszem, többet nem is kell mondanom. Igazán boldog orvossá tettetek. Nagyon boldog vagyok. Ez extra önbizalmat adott a folytatáshoz, és ez remek. Azt hiszem, a testem kezd újra hozzászokni az ételhez, és már nem fogom abba hagyni, mert túlságosan is tetszik. A következő héten a gyorsétel függő Andy kap ébresztőt. Azt hiszem, ha valaminek olyan jó íze lenne, mint a fish and chipsnek, vékony lennék. Párja az édességfüggő Hanna lesz. Szükségem van a cukorra. Gyógyuló anorexiásaink olyan nehéz feladattal szembesülnek, mint egy étteremben étkezni. Nem szabad elfelejteni, hogy itt minden az ízről szól. Ezért járnak ide az emberek, ez nem valami rossz dolog. Nem azért jönnek ide, hogy meghízzanak. Annak karjai egy fárasztó cirkuszi edzésen vesznek részt. Ez könnyűnek látszik, de valójában iszonyú nehéz.